Az utóbbi napokban egyre követhetetlenebbé vált, hogy pontosan mi is a magyar álláspont a svédek NATO csatlakozásával kapcsolatban. Az idei tusványosan ezt is megpróbáltuk szétszálazni. Milyen érzés volt átejteni az egész Fideszt? Átejteni? Hát arra gondolok, hogy az Inforádióban ugye elmondta, hogy itt volt az utolsó pillanatokig egy szoros diplomáciai együttműködés a törökökkel. Ehhez képest a teljes kormány és a fideszes politikusok egy éven keresztül arról beszéltek, hogy nincsen semmilyen együttműködés. Azt hiszem, tudott róla? Akkor ezek szerint és mások nem? Hát azt hiszem, hogy saját diplomáciai sikerünknek tekinthetjük, ami történt. Tehát létrejött egy megállapodás Törökország és Svédország között, abban a magyar diplomácia beletette a magáét. Beletettük svéd vonalon is, és beletettük török vonalon is. Én büszke vagyok erre, és örülök annak, hogy túl vagyunk a svéd NATO csatlakozásnak a nehezén. De miért mondta a kormány egy éven keresztül, hogy nincs a török ratifikációhoz kötve, vagy a török-svéd megállapodáshoz kötve a magyar ratifikáció? Ezzel kapcsolatban is azt tudom mondani, hogy nagyon sokfajta állásfoglalás hangzott el. Én a saját kijelentéseimért tudok felelősséget vállalni. Tehát miután egy évig tagadták, Németh Zsolt, a Parlament Külügyi Bizottságának fideszes elnöke beismerte, hogy márpedig itt volt egy szoros együttműködés a magyarok és a törökök között. Ehhez képest teljesen más mond Gulyás Gergely és Kocsis Máté is. Ne vegyen nagy képviségnek, de én vezetem a Fidesz parlamenti frakcióját. Soha nem volt szempont, hogy a törökök mit gondolnak a svédekről. Nekünk nincs ilyen. Az, hogy a Zsoltnak van ilyen szempontja, az a magánügye, de a parlamenti frakció már soha nem volt szempont, hogy éppen a törökök mit gondolnak. Mi akkor is szuverén országnak gondoljuk magunkat, amikor a törökökről van szó. Nekem elhiheti, nekem teljesen mindegy, hogy mit gondolnak a törökök a svédekről. Nem az alapján fogunk döntéseket hozni. A valóság az, amit kormányinfón is mondtam, hogy mi ezt a törökökkel, ebből is látszik, hogy egyeztettünk. Az elején tisztáztuk, hogy nem vagyunk egymáshoz kötve. Tehát sem a törököknek nem kell engedélyt kérni tőlünk, hogyha úgy döntenek, hogy akár Finnország, akár Svédország NATO csatlakozását ratifikálják, semmi nem fogunk tőlük engedélyt kérni erre. Tehát ilyen értelemben, amit én mondtam, az pontos volt. Az, hogy egyébként a NATO csúcs előtt voltak egyeztetések, az pedig az én április nyilatkozatomban semben nem mond ellent. Mit kap ezért cserébe Magyarország? Milyen előnyökkel jár az nekünk, hogy a világ gyakorlatilag egy éven keresztül, vagy legalábbis mondjuk ez a nemzetközi közösség nyilván furcsán tekintett arra, hogy most Magyarországnak miért jó az, hogy a svédekkel ezt csinálja? A világ látja azt, hogy Magyarország és Törökország között van egy minősített kapcsolat, és azt hiszem, hogy a világnak is szüksége van arra, hogy egy kicsit más szemüvegen nézzen Törökországra. A magyar kerítés és a török politika az együttesen eredményezte azt, hogy ma Magyarországon a migrációs helyzet az úgy áll, ahogy. Említhetném a kétoldalú kapcsolatainkban az energetikának a jelentőségét is, hiszen az egyik legfontosabb energetikai útvonal a déli folyosó hosszú évek óta. Törökország fontos szerepet játszott abban, hogy Magyarország immáron elismert tagja a egész közép-ázsiai térséget most már meghatározó módon formáló türk tanácsnak. De hogy nézett ki ez az együttműködés a törökökkel a diplomáciai szinten? Van egy nagykövetségünk. A nagykövet az folyamatosan napi szinten egyeztet. Nagyon magas szintű magyar-török párbeszéd működik. Nemzetközi szervezetekben is együttműködünk, Európa Tanácsban, NATO parlamenti közgyűlésében. Tehát itt 523 eseményt tudnék megemlíteni. De a törököknek miért volt jó az, hogy mi sem engedünk a svédeknek, a svédek kérésének? Őket kellene megkérdezni, de egyértelmű volt az ő álláspontjuk e tekintetben. A törökök kérték a magyar kormányzattól, hogy ameddig ők nem állapodnak meg a svédekkel, addig mi sem állapodjunk meg a svédekkel? Ilyen kérést ilyen explicit formában nem fogalmaztak meg, de egyáltalán nem mondanám azt, hogy nem volt a kedvükre. Németh Zsolt pont egy nagyjából fél órával ezelőtt mondta azt a Telexnek, hogy itt a legfelsőbb szinten voltak egyeztetések, és ha nem konkrét kérdés nem is hangzott el a törökök. Ha Zsolt ilyen jól tud mindent, akkor fegyvertelen vagyok a dologban. Én nem tudok semmi. A teljes frakciót kihagyták, miközben a frakcióra volt rátolva, hogy a frakciónak van problémája a svédekkel. De ez igaz is. Az úgy igaz, ahogy elmondtam februárban. Igen, ez a probléma most is van, bocsánat. Ez a probléma most is van.
Sérelmek nem múltak el az egyéni képviselőkből. Nézd, Tamás, egy ország vagyunk, amely országot egyébként most mi segítségünket kérő másik ország évek óta alaptalanul sérteget, hazudnak rólunk és rágalmaznak minket. Ilyenkor azért illik azt mondani, hogy akkor legalább üljünk le, tisztázzuk, vagy ezen túl akkor megpróbálunk a konszenzusra törekedni, de ez nincs ez a dolog. Azt gondolom, hogy senki se gondolja, hogy pusztán Svédországnak a magyar politikában betöltött szerepe lett volna a kizárólagos szempont. Én Svédországba elmentem ezzel a parlamenti delegációval, és nagyon örülök annak, hogy a ratifikációnak a oldalvizén sikerült tisztáznunk a svédekkel kérdéseket, és hogy ők a legmagasabb szinten fontosnak tartották elmondani, hogy a maguk részéről ők értetlenül álltak a svéd kormánynak a megalapozatlan támadása előtt a magyar demokráciát illetően. Bekövetkezett egy kormányváltás, de azt hiszem, hogy sikerült nyomatékosítani bennük, hogy milyen magatartást várunk el, hogyha mondjuk adott esetben olyan helyzetbe kerülünk, hogy ki kell állnunk egymás mellett. Miután a törökök bejelentették, hogy támogatják Svédország csatlakozását a NATO-hoz, Szijjártó Péter kijelentette, hogy magyar oldalról már csak technikai kérdés a ratifikáció. Kocsis Máté frakcióvezető pedig ezen eléggé felhúzta magát. Hát én azt nem tartom jónak, hogy a külügyminiszter úr technikai kérdésnek minősítette a Magyarországgyűlés döntését. Azért én ezt nem tartom egy szerencsés dolognak. A Magyarországgyűlés a legfőbb népképviseleti szerv, a döntéseit szuverén módon hozza meg, és szerintem elég goromba dolog egy kormánytagtól technikai kérdésnek minősíteni egy parlamenti döntést. Én arra mondtam az előbb, hogy ezek a viták még fönnállnak. Hozzáteszem, a frakció döntőhányada az egyetért a svéd csatlakozás kérdésében. De ez nem válasz arra, amit kérdezett, hogy még mindig mi a probléma. Hát még mindig ugyanaz, hogy ezek a kérdések még tisztázatlanok, és a svéd félnél a általunk felkent delegáció nem érzi azt, hogy törekedne a jó viszony rendezésére, vagy kialakítására, a rossz viszony rendezésére. Mit vár akkor most még a kormány, vagy hát pontosabban a frakció a svédektől? Minek kell még történnie, hogy ősszel biztosan ratifikálják a csatlakozási kérelmüket? Én azt szeretném, hogyha a svédek nem úgy viselkednének, mint az ellenségeink, hanem mint a szövetségeseink, hiszen elvileg azok volnánk. Egy bocsánatkérést várnak például? Mi nem formális bocsánatkérést várunk, annak a belátását várjuk, hogy egy szövetségesi viszony az azt jelenti, hogy ha valakinek a másikkal baja van, akkor igyekszik ezt közvetlenül megvitatni, és bízunk benne, hogy egy normális beszélgetés során akár még meg is győzhetjük egymást, és nem pedig a sajtóban üzengetünk egymásnak. De mi csak annyit szeretnénk elérni, hogy ha azután, hogy már most eddig a szövetségeseink voltak, és ez nem vált be, legalábbis a mi oldalunkról csalódást keltett, máshol is szövetségeseink szeretnének lenni, akkor próbáljunk meg úgy viselkedni, ahogyan az elvárható egy szövetségestől. Mire van még szükség ön szerint ahhoz, hogy a parlament vagy a frakció támogassa a ratifikációt? Hát először is a parlamenti ülésszakra, az pedig ősszel lesz. Akkor tudunk ott lenni mindenhol, például tusványosan is, ha támogatjátok rendszeresen a Telexet. Ha pedig több ilyen videót szeretnétek látni, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra.